Ezek a felvételek még augusztusban készültek. Ekkor a felújítási munkálatok még óriási ütemben zajlottak a Kecskeméti Piarista Kollégiumban. Ezek a képek pedig ma készültek annak az ünnepélyes rendezvénynek a végén, amely során átadták a felújított kollégiumot. A legnagyobb újdonság, hogy ősztől nem csak a fiúk, hanem a lányok is egy kollégiumban laknak, akiket egy teljes egészében megújult intézmény várt. Nagyon kellett arra figyelni, hogy a műemléki jelleg megmaradjon. Például az ajtók, ajtóbéletek megmaradjanak. A tetőfelújításnál is nagyon figyelni kellett, és például olyan megoldásokat kellett alkalmazni, mert nagyon érdekesek, mint például a tetőtérben, a ház a házban, ugyanis az utcai fronton nem lehettek úgy tetőtéri ablakok, mint korábban voltak. Vissza kellett állítani azt, hogy az egésznek, az épületnek a súlya meglegyen kívülről. Egyebek mellett kicserélték a nyílászárókat, teljes energetikai korszerűsítésen esett át a kollégium, új tereket hoztak létre, liftet szereltek be, és az akadálymentesítés is megtörtént. Minden szobába kártyával lehet belépni. Kiépítettek továbbá egy olyan hangrendszert, melynek hangszóróiból akár egy helyi rádió is szólhat. Ezekre a munkálatokra nagy szükség volt. Az épület 200 éves és sosem volt felújítva, csupán a kisebb-nagyobb hibákat tudták korrigálni. Én úgy mondanám, már ilyen fapados körülmények voltak erősen, és nagyon régóta vágytuk azt, hogy végre olyan körülményeket hozhassunk létre, amelyek valóban méltóak a diákokhoz. Úgyhogy most ez egy nagyon nagy öröm számunkra, hogy az álom ez beteljesedett, és sikerült olyan tereket kialakítani, amelyek valóban segítik a fiataloknak a nevelődését, az oktatását. Kápolnát alakítottunk ki, tehát a spiritualitásra is tudunk figyelni ebben a téregyüttesben. Soltész Miklós egyházi, nemzetiségi és civil társadalmi kapcsolatokért felelős államtitkár is részt vett a megnyitó ünnepségen, ahol elmondta, ahogyan csak lehet, támogatják az egyházi intézményeket. Szeretném kiemelni azt is, hogy itt nem csak a piarista rend, nem csak a katolikus egyház kapott hatalmas nagy segítséget az elmúlt években, hanem hála Istennek a többi felekezetek, és hála Istennek azt kell mondanom, hogy az állami vagy önkormányzati iskolák is. Nagyon nagy az elmaradás, évtizedekig szinte semmi nem újult meg, évtizedekig nem épültek tornatermek, vagy csak nagyon minimális számban, és most ezt kell pótolnunk. A felújítási sorozat azonban itt még nem ér véget. Egy uniós pályázatban most nyert az intézmény 500 millió forintot a Zollner téri általános iskola fejlesztésére.